Üdvözöllek a Csütörtöki ítélet új részében. Egy sorozat, amely az őszinte véleményekről szól, nem kritikusi szerepben, nem PR szövegekkel, hanem játékosként. Játékosként, aki időt, figyelmet és energiát ölt bele egy-egy gémbe, és most elmondja, mit is kapott cserébe. Az elmúlt 2 hétben arról beszéltem, hogy miért is bukott meg a Civilization 7, illetve miért nem sikeres a City Skylines 2. De ez a sorozat nem csak a fikázásról szól, szóval ha egy játék megérdemli, hogy dicsérjék, akkor azt meg is fogom tenni. Ma egy ilyen játék kerül terítékre, amelynek ezen a csatornán is már több ízben nagy sikere volt, a Dune Spice Wars. Íme egy game, amit nem övezett óriási hype, nem tolták túl marketinggel, de szépen, csendben elérte, amire sok nagy név akár évek alatt sem volt képes. Egy játék, ami tudta, hogy mi is akar lenni, és ezt következetesen hozta is. Nézzünk tehát 7 okot, amiért szerintem a Dune Spice Wars igazán sikeresnek számít a stratégiai játékok között. Az első a Dune világ hiteles adaptációja. Kezdjük a játék hangulatával, hiszen nekem, és azt hiszem még sok más gamernek és Dune rajongónak ez egy kritikus pont a játékélmény szempontjából. Nem kétséges, hogy a Dune univerzumához csak is tisztelettel lehet és érdemes is hozzáállni. Egy olyan világ ez, amely a gépek marginális, azaz háttér szerepe miatt, még a skifik, ezt helyesen az amerikaiak egyébként sci-fi-nak ejtik, között is egyedinek számít. Egy olyan világ, amelyben kevesen vannak jók, de annál többen gonoszak, a túlélésért pedig nagyon meg kell küzdeni. De a Dune Spice Wars nem próbálja eljátszani a film történetét. A különböző szereplők, helyzetek teljesen hitelesek, de neked nem kell ismerni ahhoz az egész történetet, hogy át tud érezni ennek a világnak a sajátos varázsát. A vészjósló és félelmetes zene már első pillanattól megérintett a játékban, de amikor láttam, hogy az egyes könyvbéli élményeim szabályosan megelevenednek a Kaft kereskedelmi vállalkozással, a Bene Gesserit tisztelendő anyákkal, vagy éppen a Fremen Fedaykinekkel, akkor már tudtam, hogy nagyon sok időt el fogok tölteni ebben az univerzumban. Látszik tehát, hogy a készítők jól ismerték a Dune világát, amelyet teljesen hitelesen, de nem szájbarágosan sikerült lehozniuk. Hiszen ezt a történetet a játékban végül is te írod, ami így sokkal erősebb tud lenni bármilyen túlírt licenszjátéknál. Az ösvény mozgásban van. Aki egyensúlyban van vele, az tudja, hova lép. Ez a Bene Gesserit bölcsesség pontosan leírja azt a szemléletet, ahogyan a Dune Spice Wars készült, és ami miatt ilyen sikeres lehet. A játék megfelelő egyensúlyt tart a 4X és az RTS között. Nem túl gyors és nem túl lassú játékmenetet kínál. Valós idejű játék nyugodt ritmussal, ahol azonban akár hirtelen is kialakulhatnak kemény helyzetek. Kétségtelen, hogy a Dune univerzumához méltóan nagyon összetett játékról beszélünk, ahol nem reflexből kell klikkelned, hanem gondolkodnod kell. A Dune videók készítésénél éppen ezért nagy gondot fordítottam arra, hogy elmagyarázzam, mi miért történik, hogyan épül fel a játék menürendszere, vagy éppen milyen taktikával próbálok nyerni az adott frakcióval. Ebben a játékban minden mozgásban van. Felfedezés, kémkedés, politika, valamint nem ritkák a frakciók közötti összezörrenések sem. A készítők azonban úgy tudtak megfelelő arányt tartani az RTS és a 4X elemek között, hogy minden átláthatóan működik. Ritka és értékes jellemző az ilyen típusú gémeknél. A hiteles adaptációból már részben következik, hogy a különböző frakciók tényleg különböznek egymástól, és mást is tanítanak. Itt nem csak egy újabb skint fogunk kapni, hanem teljesen más stratégiát. Terjeszkedjünk békésen az Atreideszekkel, háborúzzunk a Harkonnenekkel, vagy éppen kíséreljük meg a rivális ház fejét megöletni a Corrinókkal. Teljesen másképp harcolnak a csempészek, és teljesen más térkép használatot is igényelnek a fremenek. A játékban már
alapból is 6 frakció, 4 nagyház és 2 kisház áll rendelkezésre, de a kiegészítővel, a futurisztikus és meglehetősen elvont IX házzal is próbára teheted a tudásodat. A különböző frakciók így nem csak stílusban, hanem játékmechanikákban is eltérnek egymástól. Mindez pedig nem csak újra játszhatóvá, hanem taktikusabbá és még élvezetesebbé teszi a Dune Spice Wars-t. Változatos játékmódok és erőforráskezelés. Legyen szó csak az északi félteke, vagy akár az egész Dune meghódításáról, a játékrendszere működik. Az alapból 3 ellenfél már könnyű fokozaton is tartogathat meglepetéseket, de ha extra izgalmat szeretnél, akkor próbáld ki a Canly módot, ahol egy az egy ellen teheted próbára a tudásodat egy gyorsított játékban. A játékban az erőforrások kezelése is viszonylag egyszerűen, ám semmiképpen sem sekélyesen működik. Nem csak a Solarisra, hanem a fűszerekre, a Kafton belüli részesedésekre, valamint a katonai pontokra is figyelned kell, illetve azokkal megfelelően gazdálkodni. Mindezek mellett a játék egészen nem a mikrózásról, hanem a taktikai döntésekről szól. Egy játék, ahol komolyan gondolkodnod kell a fejlődés irányán, ahol a lehető legjobban ki kell használnod az egyes frakciók nyújtotta lehetőségeket, és amelynek ritmusa jól szabályozható, így sohasem válik túl hosszúvá vagy unalmassá. Letisztult és elegáns grafika. A Dune Spice Wars minimál, mégis karakteres látványvilággal rendelkezik. A játék, ahol hatalmas térképen játszhatsz, mégis az egész világként viselkedik. Bár a térkép területekre van osztva, ám ez egyáltalán nem ront a játékélményen, sőt segít a könnyebb eligazodásban. Maga a grafika nem akar fotorealisztikus kinézetével lehengerelni, azonban a kellemes és hangulatos látvány finoman és fokozatosan bevonz minket, végül pedig odaszögez a képernyő elé. A játék egészében átélheted az Arrakis bolygó ciklusait, a nappal és éjszaka változását. A Spice Wars-ban a sivatag valósággal él és lélegzik. A dűnék mozgása, az árnyékok, a viharok játéka ugyanakkor nem mind látványelemként szolgálnak. A játékban a dűne valódi, félelmetes arcát is megtapasztalhatod. Nem hiába tartják úgy a Fremenek, hogy Isten azért teremtette az Arrakist, hogy megedze az igazhitűeket. Hülyen az eredeti történethez, így több 100 kilométeres sebességű homokviharok tudják átírni a gondosan felépített stratégiát, vagy éppen Shai-Hulud keserítheti meg az életünket. Igaz, hogy vannak olyan helyzetek is, amikor áldani fogjuk az óriás homokféreg nevét. Mondom, ide gyertek! Ojj, ekkora királyság! Hát ezt minden nyelte! Fokozatos és gyakori fejlesztések. A Dune Spice Wars hivatalosan 2023. szeptemberében lépett ki az Early Access-ből, és azóta is folyamatosan fejlesztik. A Shiro Games folyamatosan szállítja a frissítéseket, amelyek új játékmódot hoznak be, javítják a játék egyensúlyt, valamint új egységeket is adnak a játékhoz. A bővítések így tényleges játék élményt is adnak a gamehez, nem csak extra skineket. A Spice Wars alkotói szemmel láthatóan tényleg figyelnek is a Dune rajongók közösségére, amikor egy-egy újabb frissítést kihoznak. Igaz, hogy messze nem olyan ütemben jönnek be az új frakciók, mint a szintén Shiro Games-es Nordgardban, ám fizetős tartalomként az IX ház már megjelent. Szívesen látnám tehát, hogy a következő alkalommal például a Richeza ház, vagy a Bennett Leilax is helyet kapjon a Dune Spice Wars frakciói között, még ha az utóbbi, azaz a Bennett Leilax a mai polkorrekt világunk kb. Minden alapvetésével szembe helyezkedik, vagyis nem feltétlenül illeszkedik a mai játékvilág értékrendjébe. A játék, amely kihozta a témából és a műfajból a maximumot. Látszik, hogy a Dune Spice Wars nem akart egyszerre minden is lenni, de pont ettől működik jól. Nem akarta leváltani a Starcraftot, valamint nem tört a Stellaris babérjaira sem. A Spice Wars egy a Dune univerzumában játszódó, azt nagyon jól lehozó, taktikus, lassabb tempójú stratégiai játék. Persze a rossz nyelvek szerint ez az RTS nagypapáknak, hiszen ne számítsunk állandóan olyan heves harcokra, mint például a Warcraftban vagy a Tempest Risingban.
Azonban egy nagyobb homokféreg megjelenésével, a Renegade flotta megérkezésével, vagy egy váratlan hadüzenettel akár nagyon gyorsan is be tudnak durvulni a dolgok. És igen, a bérgyilkosság, amelynek sikeres végrehajtása az azt elszenvedő frakció automatikus kiesését jelenti a játékból, pedig további extra izgalmakat tartogat. Magam elég sokszor voltam ennek a célpontja, igen sok hajszálat elhullajtva közben, már abból a kevés hajamból, ami egyáltalán még megmaradt. A Dune Spice Wars nem forradalmi játék, de nagyon ajánlott azoknak, akik szeretik a gondolkodtató stratégiákat, és szinte kötelező darab azoknak, akiket, hozzám hasonlóan, már rabul ejtett a fantasztikus Dune univerzum. Stabil, stílusos, újrajátszható stratégiai játékról van szó, amely maximálisan tiszteletben tartja a Dune világát, és megbecsüli a játékos figyelmét. Betartja, amit ígért, egyszerűen jól működik, és jó vele játszani is. Ha kedvet kaptál a játékhoz, akkor a csatornámon 14 darab Dune videót találsz, 5 különböző frakcióval. Itt mindegyik frakció Dune univerzumban elfoglalt helyét, jellemzőit, valamint a játékban való lehetséges stratégiáit is bemutatom, hogy te is minél sikeresebb lehessél, ha szeretnél belekóstolni ebbe a játékba. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha van már Dune élményed, akár a könyvből, akár a filmből, vagy játszottál is ezzel a játékkal, írd meg kommentben, melyik frakció a kedvenced. Ha pedig szeretnél még Dune gameplayt látni tőlem, azt is jelezd kérlek. Ha tetszett ez a tartalom, akkor iratkozz fel a csatornára, vagy oszd meg a videót, hogy másokhoz is eljusson, én pedig még jövök majd újabb csütörtöki ítélettel. Legyen szép napod és jó játékot! És tudom, hogy mindenki ilyenkor szokott elkapcsolni, de várjatok még egy picit a nagy durranásra.